Ugye a kiterjesztett gyártói felelősségi díjról szóló szabályozás, amit nagyon sokan csak az angol megnevezés rövidítéséből ismernek, hogy IPR díjas szabályozás. Ez 2023. július 1-ével került bele a magyar szabályozási rendszerbe. Onnantól kezdve kell a kötelezetteknek ezt a kiterjesztett gyártói felelősségi díjat fizetni. A kiterjesztett gyártói felelősségi díj fizetési kötelezettség az tulajdonképpen egy hulladékgazdálkodáshoz kapcsolódó fizetési kötelezettség, kvázi megfizetjük a hulladék visszagyűjtésének, hulladék kezelésének, hasznosításának a költségeit előre. Ez úgy történik technikailag, hogy a jogszabályban meghatározott termékáramokra vonatkozóan csomagolás, erőakkumulátor, elektromos-elektronikai berendezés, gépjárművek, sütőolaj, sütőzsír, reklámhordozó papírok, irodai papírok, fából készült bútorok, ruházati és lakástextíliai termékek után megfizetjük ezeket a díjakat, adatot szolgáltatunk az Országos Hulladékgazdálkodási Hatóságnak, és ezen adatok alapján a MOL hulladékgazdálkodási ZRT kiszabja, illetve kiszámlázza számunkra ugye a szükséges díjat, amit nekünk meg kell fizetnünk. Ugye a MOHU MOL hulladékgazdálkodási ZRT az állam koncepciós pályázaton választotta ki. Az ő feladata a hulladékok összegyűjtése és kezelése, valamint hasznosítókhoz történő eljuttatása. Ennek a költségeit fizetjük meg mi a kiterjesztett gyártói felelősségi díj megfizetésével. Magyarországon, akik először forgalomba hoznak, mondjuk becsomagolnak egy terméket, ők állítják elő a csomagolást. Őket érintheti. Vagy, ugye amúgy említettem, különféle termékek, mondjuk egy gépjárművet Magyarországon ők hoznak először forgalomba, ők értékesítik először Magyarországon. Vagy külföldről behoznak, és akár nem hozzák forgalomba, de saját maguk használják. Tehát a saját tevékenységük keretében használják fel ezeket a termékeket. Mondjuk egy irodabútort vesznek fel, meg munkaruházatot szereznek be külföldről, illetve akik Magyarországon mondjuk ilyeneket gyártanak, gumiabroncsot, elemet, akkumulátort hoznak forgalomba először Magyarországon, őket érinti ez a szabályozás, nekik kell megfizetniük ezt a díjat. Ugye úgy találkozunk a legegyszerűbben, hogy híradásokból ugye a MOHU rengeteg tájékoztató anyagot tett ki a saját honlapjára, illetve a médiából is értesülhetünk róla, hogy ez a szabályozás elindult, és most ősszel kezdődően várhatóan a hatósági ellenőrzések is elkezdődnek, amely révén, hát ott már sajnos negatív oldalról, de találkozhatunk azzal, hogy a hatóság felhívja a figyelmünket, hogy bizony ezen kötelezettségünknek nem tettünk eleget. Tehát a hatóság alapvetően nem tájékoztatja a kötelezetteket, hogy nekünk ilyen kötelezettségünk van. Fordítva működik, hogy nekünk kell felmérni a kötelezettségünk, hogy kötelezettek vagyunk-e. Ha igen, akkor nekünk kell bejelentkeznünk a hatóságnál, jelezni, hogy nekünk van ilyen kötelezettségünk, és adatokat kell neki szolgálni. Adatszolgáltatások érdekében mindenek előtt először is meg kell határoznunk a kötelezettségeket. Tehát, hogy miben vagyunk érintettek, milyen esetekben vagyunk mi kötelezettek. Hogyha ez megtörtént, akkor össze kell rakjuk azt, hogy milyen adatokra van szüksége a hatóságnak. Ezeket az adatokat mi a saját rendszerünkből hogyan tudjuk előállítani. Vannak közvetlenül adataink, vagy valamilyen származtatott adatokat elő kell állítanunk. Be kell kérnünk esetleg beszállítóktól, partnerektől. Össze kell állítanunk egy nyilvántartást, majd ezen nyilvántartások alapján negyedévente a kötelezettségről elektronikus úton és formában adatot kell szolgáltatnunk a hulladékgazdálkodási hatóság felé. Az adatszolgáltatás megállapítása érdekében ugye meg kell határoznunk azokat az adatokat, amelyek adott kötelezettség, adott termékáramban meghatározott kötelezettség szempontjából számunkra szükséges lehet. Legtöbb esetben ez tömegadatot jelent, ami nem egyszerű. Mert ha belegondolunk, a gazdasági életben jellemzően termékek túlnyomó többségét nem tömegben veszünk. A kenyeret, ezt 1 kiló kenyeret veszünk, ez igaz. De a tejet már 1 liter tejet veszünk. Tehát ezekből az egyéb adatokból elő kell tudnunk állítani a hatóság által megkívánt jellemzően tömegadatot. De vannak, ahol a hatóság vagy a tömegadat mellett, vagy a tömegadat helyett más egyéb mértékegységben kéri az adatot, például darabadatot kér.
2024. július 1-ével egy picit változott az egész rendszer, ekkor lépett be a kötelező visszaváltási rendszer, angol rövidítése alapján a úgynevezett DRS rendszer. Ugye erről is nagyon sokat lehetett hallani a médiában, a MOHU nagyon sok tájékoztatást adott. Ugye itt meghatározott italtermékek, meghatározott elsőleges fogyasztói csomagolása, palackok, a dobozokra kiterjedő kötelező visszaváltási díjat kell a gyártóknak, az első forgalomba hozóknak fizetni, és ugye a MOHU, a MOL Hulladékgazdálkodási ZRT egy visszaváltási, visszagyűjtési rendszert épített ki. Ugye találkozunk nagyon sok helyen a repontokkal, ahova ugye mi fogyasztók vissza tudjuk vinni, a palackokat is visszakapjuk ugye a kötelező visszaváltási díj összegét. Ezt viszont a gyártóknak, hogy mi visszakapassuk, előtte meg kell fizetni. Ehhez adatokat kell szolgáltatni. Ez egy picit átalakította magát a kiterjesztett gyártói felelősségi díjfizetési kötelezettségrendszert is, főleg annak az adminisztratív részét. Kicsit változtak a kódok, a besorolások, amik alapján az adatokat meg kell küldenünk az Országos Hulladékgazdálkodási Hatóság részére. A cégünk két alapítója a közigazgatásból jött, a két ügyvezetőnk. Én a Környezetvédelmi Minisztériumban dolgoztam 14 évig, a környezetgazdasági szabályozásokkal foglalkoztam, mint környezetvédelmi termédi, környezethasználati díjaknak a rendszerének a kialakításában, működtetésében, jogalkotási feladataiban vettem részt, ezt irányítottam. Kollégám, akivel ma még találkoznak, Bartos Gyula, ő pedig a másik oldalról, a hatóság oldaláról jött, ő a Vám és pénzügyőrségen dolgozott több mint 16 évig, és ő az ellenőrzési oldalról látta, ismerte meg, vett részt a rendszer kialakításában, felépítésében és működtetésében. Cégünk alapvetően a környezetvédelmi termédíjas szabályozás és a kiterjesztett gyártói felelősségi díjas szabályozás területén segíti partnereit, adminisztratív feladatok ellátásával, illetve tanácsadási szolgáltatásokkal. Megállapítjuk a kötelezettségeket, segítünk felmérni a szükséges adathelyeket, technikai megoldásokat, honnan tudunk adatokat szerezni, akár egészen odáig, hogy megyünk és lemérjük, hogy az 1 kg kenyér az tényleg 1 kg, vagy csak 99 dekagram. Ezen túlmenően napi jelleggel a megküldött adatokat feldolgozzuk, nyilvántartásokat vezetünk akár partnereinknek, és ezekről elkészítjük a szükséges adatszolgáltatásokat, sőt, van olyan partnerünk, a külföldi partnerek is, akik helyett meg is fizetjük a szükséges díjakat, akár környezetvédelmi termédíjról, akár a kiterjesztett gyártói felelősségi díjról beszélünk. A környezetvédelmi termédíjas szabályozásban az átvállalási intézmény rendszerével sokan találkozhattak. A kiterjesztett gyártói felelősségi díj megjelenésével ez az átvállalási intézményrendszer a környezetvédelmi termédíjban megkérdőjeleződött. Sokan úgy gondolják, hogy már nincs szükség átvállalásra. Ebben igazuk lehet, ugyanakkor mi mindig javasoljuk azt, hogy vizsgálják meg, hogy adminisztratív szempontból az átvállalási szerződések megszüntetése az segíti a cég működtetését, vagy csak bonyolultabbá teszi az adminisztrációt. Ez például csak egy példa arra, hogy hogyan nézzük át egy tanácsadás, egy kötelezettségfelmérés során a cégnek azokat a lehetőségeit, adottságait, amik egyszerűbbé teszik az adminisztráció ellátását. Ezen túlmenően nagyon sok megkeresés érkezik partnerektől, hogy nem tudják, hogy a szabályozás egyáltalán érinti őket, vagy sem. Ebben tanácsadás keretében mindig segítünk a részükre, felmérjük, hogy van-e, érinti-e őket a szabályozás, milyen területen érintheti őket a szabályozás, hogyan lehet adatokat gyűjteni. Illetve felhívjuk arra a szíves figyelmüket, hogy a nem megfelelő adatok, azok, ha többet adunk le feleslegesen, akkor ugye felesleges többletfizetési kötelezettségekkel jár, ha meg kevesebbet adunk, az pedig ugye bírságot vonhat maga után. Magyarán se a több, se a kevesebb nem jó. Érdemes annyit megfizetni, amennyi szükséges. Mi ebben próbálunk segíteni. Partnereink között a nagyon kis cégektől a multinacionális cégekig mindenkit meg lehet találni. Sokan felmerül a kérdés, hogy biztosan nagy cégeket találják meg először, őket vizsgálják leginkább. Általában azt gondolom, hogy ez a logika helyes is, hiszen nagyon sok adózási kötelezettség, amivel találkoznak a partnereink, azok jellemzően forgalomfüggőek.
és ennek megfelelően ehhez kapcsolódó büntetések, bírságok is a forgalom arányába, a forgalomhoz viszonyítva kerülnek meghatározásra. A hulladékgazdálkodási szabályozás azonban egy picit ettől eltérően működik. Ott már az alapbüntetések, alapbírságok is már olyan mértékűek, amelyek már egy kis cég életében is egy nagyon komoly költséget jelentenek. És itt igazából nem tesznek különbséget, hogy most egy egyéni vállalkozóról, egy kézműves cégről van szó, vagy egy multinacionális vállalatról. Itt belőttek bizony több százezer és milliós forintú bírságokat, amit akár egy adminisztratív hanyagság, egy adminisztratív feladat el nem végzése után kiszabhat a hulladékgazdálkodási hatóság. Ebből kifolyólag nem lehet azt mondani, hogy csak a nagy cégeket fogják megkeresni, hiszen nagyjából majdnem ugyanazt a bírságot ki tudják szabni egy kis cégnél is, az alapbírságok tekintetében, mint egy multinacionális cég esetében. És azt tapasztaljuk, hogy a hulladékgazdálkodási hatóság, aki a látókörében megy, mindegy, hogy kis cég vagy nagy cég, kimegy és vizsgálja és ellenőrzi. A hatóság tájékoztatása alapján ugye az első év az mindig minden szabályozás életében egy türelmi időszak szokott lenni. Amíg a szabályozásnak a megismerését, a hozzávaló alkalmazkodást lehetővé teszi a hatóság az érintettek számára. Ez az év sajnos kezd letelni, hiszen már majdnem egy negyed év telt el a szabályozás bevezetése óta. A hatóság tervezi, hogy az ősz folyamán nekilát és elkezdi felmérni a kötelezetteket, milyen módon, milyen mértékben teljesítik-e a kötelezettségeiket. Cégünk mottója, hogy mindenki azzal foglalkozzon, amihez ért. Ennek megfelelően a partnereink, mikor megkeresnek, nem szükséges, hogy kiképezzék magukat a kiterjesztett gyártói felelősségi díjas szabályozásról, vagy a környezetvédelmi termődíjas szabályozásról, vagy más hulladékgazdálkodási szabály tekintetében, hanem jöjjenek el hozzánk, kérdezzenek minket, mi azért vagyunk, hogy próbáljuk megoldani a feladatot, válaszoljunk a feltett kérdéseikre, és kialakítsunk egy olyan rendszert, ami számára a legköltséghatékonyabb, legegyszerűbb megoldást jelenti. Partnereink széles skáláját ugye már említettem, hogy a kis cégektől a multinacionális cégekig terjednek a partnereink. Másik oldalról a feladatok szempontjából is egy nagyon széles skálával nézünk szembe. Vannak partnereink, ahol alkalmaznak környezetvédelmi szakembereket, és nekünk csak kisegítenünk kell, irányítanunk kell, a jogszabályváltozásokat, jogszabály értelmezésekben kell támogatást biztosítanunk partnereink részére, illetve elkészíteni az adminisztrációt, a nyilvántartást, hogy az a jogszabályoknak megfelelően legyen. Viszont vannak olyan partnereink is, akik aztán ég adta egy világon járatlanok ezen a területen, ott tulajdonképpen fogjuk a kezüket, és lépésről lépésre mindent elvégzünk. Elmondjuk nekik, hogy mit kell csinálni, kialakítjuk a rendszert, és utána neki igazából hátradőlve foglalkoznia kell a saját tevékenységével. A többi dolgot mi ellátjuk. Partnereink, mikor fölveszik velük a kapcsolatot, jellemzően nem ismerik ugye a szabályozást, nem tudják, hogy mit kell tenniük, mivel állnak szemben. Ezért minden alkalommal először elbeszélgetünk velük, felmérjük a kötelezettségeket, elmondjuk nekik, hogy mivel néznek szembe, és megbeszéljük, hogy milyen segítségre van szükségük. Ez az első elbeszélgetés jellemzően megismerteti partnereinket azzal, a szabályozással, amiben nekik feladatok vannak. Jellemzően hallottak már róla valamit, hiszen ezért keresnek meg bennünket, hogy itt valamit nekik úgy érzik, hogy tenniük kell. Mi azt mondjuk el nekik ezen az első beszélgetésen, hogy milyen lehetőségek vannak, mit kell tenni, mivel néznek szemben. Partnereink kapcsolatfelvétele jellemzően elektronikusan szokott történni. Egy telefonhívás, weblapunkon keresztül tanácsadásra történő bejelentkezés, vagy akár személyesen megjelennek irodánkba. Az első elbeszélgetés során, ugye ahogy említettem, átbeszéljük, hogy egyáltalán kötelezettek, érintettek-e ebbe a szabályozásba, illetve kialakul egy kommunikáció köztünk és partnerünk között. De ez megtörténhet úgy is, hogy mi személyesen kimegyünk hozzá, sőt, nagyobb cégek esetében, bonyolultabb rendszerek esetében szoktuk jelezni is, hogy szeretnénk kimenni, szeretnénk látni, hogy mivel foglalkozik partnerünk. Hiszen nagyon sok olyan
szempont, tényező felmerülhet a személyes találkozó, a tevékenység megismerése során, amire a partnerünk nem is gondolt, nem mond el nekünk, és mégis a kötelezettségek keretkezése szempontjából lényeges lehet. Sinkó Dorka vagyok, szakmai ügyintéző. Én és munkatársaim vagyunk felelősek kapcsolattartásért, az adatok feldolgozásáért. Mi vagyunk azok, akikkel elsődlegesen tartjuk a cégekkel a kapcsolatot. Adatszolgáltatás során mi kapjuk meg az adatokat, és mi dolgozzuk fel őket, és a mi feladatunk az, hogy a legpontosabban dolgozzuk fel őket, és gyújtsuk be őket a hatóságnak. Előfordul olyan, hogy véletlenül hibás adatokat adnak meg az ügyfelek, viszont ilyenkor felvesszük a kapcsolatot az adatszolgáltatóval, és próbáljuk kideríteni, hogy mi lehet ennek az oka, és segítjük a problémát megoldani. Általában nem biztosak benne, hogy egy terméket milyen kategóriába kell sorolni. Például egy műanyag, milyen fajta műanyag, polipropilén, PET-palax vagy bármi más anyagból készül, a papírcsomagolások, milyen fajta papírcsomagolás kategóriába esnek bele. Ezekbe és még sok hasonlóban mi segítünk. Vannak olyan esetek, amikor új termékek merülnek föl, a cégek új termékeket forgalmaznak, és nem biztosak benne, hogy ezeket hogyan kell bevallani, hogy kell róluk adatot szolgáltatni, ebben is nagyon szívesen segítünk. Ha esetleg teljes új kategóriában forgalmaznak termékeket, például eddig nem voltak elektromos eszközeik, és most akarnak ilyeneket forgalmazni, azokban is szívesen segítünk. Amennyiben a partner úgy kívánja, szívesen kimegyünk hozzá személyesen is tanácsadásra. Ott a helyszínen is meg tudjuk beszélni, hogy milyen fajta termékeket, milyen fajta csomagolásokat forgalmaz, és segítünk bármilyen felmerülő kérdésben. Fel tudjuk gyorsítani számukra a felmerülő adatoknak a szolgáltatását, a termékeknek a beosztályozását, bekódolását, illetve hogy segítünk nekik a mennyiségeknek a meghatározásában is. Olyanok előfordulnak, hogy egy cég új terméket vezet be, új terméket szállít be, forgalmaz, és ilyenkor is mi segítünk bekategorizálni, hogy milyen fajta termékről van szó, hogy pontosan hogyan kell az új termékekről adatot szolgáltatni. Az ügyfeleket arra szoktuk kérni, hogy legkésőbb 10-ig küldjék meg számunkra az adatokat. Amikor szükséges az adatszolgáltatást nekünk benyújtani, akkor tájékoztatjuk az ügyfelet e-mailen keresztül, és szolgáltatunk neki egy adatszolgáltató táblázatot is, amiben be tudja írni az adatokat. Olyan jellemző hibák szoktak szerepelni partnerek adatszolgáltatásaiban, hogy például rosszul mérték fel egy termék súlyát, és ez csak utólag derül ki. De hát, hogy emiatt mondjuk kevesebbet kéne fizetniük, vagy sokkal többet. Emiatt is lehetséges, hogy javítani kell a szolgáltatást. Vagy olyan is elő szokott fordulni, hogy véletlenül egy számlát nem találtak meg. És akkor ez is csak utólag jött a tudtukra, hogy azt is be kellett volna vallani. A IPR-t, adatszolgáltatást lehet javítani azt követő év január 1 és március 31-e között. Bartos Gyula vagyok, az eltermékidő.hu Kft. Általános ügyvezetője. 2008. január 22 óta működik a cégünk, ez egy magyar vállalkozás, 100%-ban magyar vállalkozás vagyunk, 2 tulajdonossal dolgozunk, és 2 vezetővel, és kiváló kollégáink vesznek minket körbe. A körforgó rendszer lényege az, hogy egy szakmai rendszer, amely a környezetvédelmi termékdíjat, a kiterjesztett gyártói felelősségi díjat, az ezzel kapcsolatos munkát úgy támogatja, hogy szakmai tudás beleintegrálásával egyszerűsíti az adminisztrációt.
Kétféle felhasználási módja van ennek a rendszernek. Az egyik az, amikor, ha valaki saját maga akarja csinálni, nem bíz meg szakértőt, egyszerűen előfizet egy webalkalmazásra, ami vélhetően a körforgó.hu weboldalon érhető el, és ezen az alkalmazáson ő el tudja végezni azokat a tevékenységeket, amelyek a kiterjesztett gyártói felelősségi díj, rövid nevén IPR-díj, vagy a környezetvédelmi termékdíjhoz szükségesek. Onnantól kezdve, hogy nyilvántartásvezetés, azon át, hogy bevallás elkészítése. Ez a rendszer erről szól, ez az egyik felhasználási módja. A másik felhasználási mód az, amikor megbíz szakértőt, megbíz egy képviselőt, és gyakorlatilag mi szintén ezt a rendszert használva készítjük el ezeket a bevallásokat. Részt veszünk a szakmai ellenőrzések során, és támogatjuk partnereinket. Tehát a háttérben mi is informatikai rendszert használunk. A körforgó ezt biztosítja. Tehát így a két kört ki tudja szolgálni ez a rendszer. Ha a szakmai támogatást nézzük, akkor a körforgó rendszer a Helion Kft. Informatikai fejlesztésével és az eltermékdíj.hu Kft. Szakmai tudásával került megalkotásra, én csak ajánlani tudom mindenkinek. A körforgó rendszernek a betanulása, a betanítása jellemzően kétféle úton, módon történik. Az egy passzív videók, illetve tudásbázis alkalmazásával, ez a tudásbázis a körforgó.hu weboldalon elérhető. Ez volt, aki saját maga akarja csinálni, de ő nem akar semmi mást költséget terhelni a cégére, ezért inkább elolvassa. Hát azt tudjuk mindannyian, hogy általában a dolgokat, amit vásárolunk, a felhasználói kézikönyvet kb. 100-ból 99-ben nem olvassa el. Tehát ez az egyik része. A másik, aki azt mondja, hogy jó, én szeretném használni, de a szakmai tudásom nincs meg hozzá. Itt szokott lenni az ügyfeleknél egy ilyen tudathasadásos állapot, amely nem más, mint az, hogy jó, ha elmagyarázzák. Ez olyan, mint hogy elolvasunk valamit, vagy telefonálunk. 10-ből 8 ember telefonál, mert neki az egyszerűbb. Hát, ha van kit fölhívni. És a körforgó rendszer ebben is egy picit megelőzi a piacot, mert kétféle support jár hozzá. Jár egy informatikai, és jár egy szakmai support. Gyakorlatilag a kérdésekre elmondjuk a választ, ez benne van az előfizetésben. Ez nem azt jelenti, hogy egy OK-s tanfolyamot, egy felnőtt képzési tanfolyamot ingyen bérmentve tudunk biztosítani, hát erre be kell ülni az iskolába, ez 2 év. Hanem amikor a rendszer használatával kapcsolatban merül föl kérdés, akkor állunk rendelkezésre. Legyen az informatikai vagy szakmai. Munkaidőben a 11. kerület 11-18 Budaörsi út 52 szám alatt lehet minket megtalálni, itt az irodánk a 2. emeleten, gyakorlatilag hétfőtől péntekig elérhetőek vagyunk itt is akár. De mi azt mondjuk, hogy ma már a Covid óta nem a személyes irodába járkálás, meg ügyfélszolgálaton sorbaállás, váratlanul beesés az ajtón a divat, hanem valamilyen elektronikus kapcsolat, hát akár telefon, de a legjobb, amikor a www.eprd.eu oldalon keresnek meg minket, vagy a www.termékdíj.hu oldalon bármelyik kettőn megtalálhatók vagyunk. Az elérhetőségünk ott van, kapcsolati űrlapot biztosítunk, gyakorlatilag így megtörténik az ügyfél által a megkeresés. Kollégáink, mikor feldolgozzák ezeket a megkereséseket, akkor mindenképpen az ügyfelet vagy e-mailben, vagy telefonon, és egyre több esetben akár egy Teams-en, vagy egy Zoom-on keresik meg, és már kezdeményezhető egy olyan interaktív beszélgetés, amin akár a szakmai problémát meg lehet beszélni, akár az egyéb megbízásokat, még egy szerződéses viszonyt is el lehet indítani. Cégünk több szakmai szervezetnek is tagja, így többek között a Magyar Vámügyi Szövetségnek is. A Magyar Vámügyi Szövetségnek van egy környezetgazdasági tagozata, ahol pont az a cél, hogy a hulladékgazdálkodás, a környezetvédelmi szolgáltatás, mondhatnám azt, hogy a zöld adók, amelyek egyre jobban átveszik a hagyományos adózás szerepét, kapcsolatot építsen ki ez a szövetség a minisztériumokkal, a jogalkotókkal, illetve mindenki olyannal és más társ szervezetekkel is, akik ezen a területen dolgoznak. Így a Magyar Vámügyi Szövetség keretén belül lehet azért kapcsolatot tartani az Energiaügyi Minisztériummal. És az elmúlt évek tapasztalata az, akár a környezetvédelmi termékdíjban, ami a Nemzeti Adó és Vámhivatal hatáskörébe tartozik, akár a kiterjesztett gyártó és felelősségi díj, vagy még mellette a DRS rendszerben, az Energiaminisztérium felügyelete alatt a kormányhivatalon keresztül, azt, hogy milyen és mennyi kötelezett
több tízezer kötelezett van a rendszerben jelenleg, akit érint a kiterjesztett gyártói felelősségi díj. És várhatóan, ahogy kollégám is említette, az ellenőrzések egyik olyan fókusza az lesz, hogy hol vannak a kötelezettek. Ugye nem természetes személyről beszélünk, hanem vállalkozásokról, aki először belföldön forgalomba hoz valamit, vagy külföldről behoz és saját célból használ, vagy értékesít különböző termékeket, és ő ezeket becsomagolja, és mint a csomagolás, mint gyártói tevékenység okán keletkezik a kötelezettsége. Tehát várhatóak az ellenőrzések, illetve a hatósági kapcsolat révén látható, hogy nagyságrendileg olyan 25-30% kötelezett van ma a hatóságok látókörében. Hát vélhetően Magyarországon vagyunk, azért nézzünk tükörbe, az ellenőrzés fogja behajtani ezeket a kötelezetteket a rendszerben. Ugye, ha meghalljuk azt, hogy jövő héttől akciózik a közlekedésrendészet, és most aztán az Árpád hídon mindenkit leállítanak hajnali 2-kor, ezt ismerem személyesen is, és akkor az ablak leteker, rendőr bedug szonda, egy gyors fújás, negatív viszlát című történettel, ugyanígy vélhetően a hatóság ezt úgy szokta hívni, hogy hatósági ellenőrzés. Van, nincs kérdőszóra a válasszal, gyakorlatilag be fogja hajtani a kötelezetteket ebbe a rendszerbe. És ha még egy picit tovább megyünk szakmailag, és húzhatom az időt ezzel, akkor nem hiába párhuzamos a környezetvédelmi termékdíjas bevallások és a kiterjesztett gyártói díj adatszolgáltatások és bevallások, még ha eltérő a hatóság is, hiszen a kettő között szoros kapcsolat van. Nem hiába ez párhuzamos még, Isten tudja meddig, hiszen ez az átfedés tökéletesen mutatja azokat a vállalkozásokat, akik nincsenek a rendszerbe, de vélelmezem, hogy a bírságok előbb-utóbb be fognak kopogtatni azoknak a cégeknek az ajtaján, akik nincsenek a rendszerben. A cégünk úgy próbálja támogatni a kis és középvállalkozásokat, tehát nevezzük a KKV szektort, ami Magyarországon egyébként a munkahelyek többségét adja, mert halljuk azt, hogy így nagyvállalat, úgy nagyvállalat, így multi, úgy multi, nagyon fontosak, de ők összességében kevesebb embert alkalmaznak Magyarországon, mint a KKV szektor. Ezek a kis és középvállalkozások jellemzően, amikor valamilyen terméket állítanak elő, vagy hoznak be és értékesítenek, legyen az kereskedő vagy gyártóvállalkozás, bizony-bizony a kiterjesztett gyártói felelősségi díj rendszerébe be kell, hogy kerüljenek. Gondolkodtunk ezen, hogy amit az előbb is említettem, hogy vajon hány tízezer vállalkozás nincs a rendszerbe, és ők mivel foglalkoznak. Ők jellemzően a KKV szektorban vannak, hiszen ők még nem alkalmaznak akár egy termelésirányítási rendszert, nem alkalmaznak olyan ellenőrző mechanizmusokat, amitől észrevegyék a saját hibáikat, illetve hiányukat, hogy valahova nem jelentkeztek be, pedig kötelezettek. Na, számukra dolgoztunk ki egy olyan kedvező konstrukciót, hogy mindent az egyben. Mi mindent megcsinálunk. Ő egy havidíjat, egy nagyon kedvező havidíjat fizet számunkra, mi hónapról hónapra bekérjük az adatokat, ami a kiterjesztett gyártói felelősségi díj rendszeréhez szükséges, elvégezzük az összes regisztrációjukat, a havi adatokat tárgynegyedévet követő 10-ig feldolgozzuk, vagy mumusként ijeszgetjük őket, hogy küldjék már meg az adataikat, és gyakorlatilag tárgynegyedévet követő 20-áig elkészítjük a bevallást. Majd értesítjük, hogy milyen fizetési kötelezettségük keletkezik, és gyakorlatilag semmi dolguk nincs, mint az, hogy ahhoz azt csinálják, amihez értenek. Az ellenőrzés egy érdekes kérdés. Ha azt nézzük, hogy korábban a rendszert azt mondtuk, hogy környezetvédelmi termékdíj, és ez egy 1995-ös szabályozás, ami az évek, az évtizedek alatt jelentősen átalakult, több különböző hatósághoz került, több különböző szaktárca, szakirányítás végezte magát a jogalkotásnak az előkészítését, mert hát tudjuk, hogy a tisztelt ház, a parlament fogadja el, gyakorlatilag több 10 éves jogszabályról beszélünk, és a Nemzeti Adó és Vámhivatal, mint végrehajtó hatóság játszik ebben a dologban. Ott az ellenőrzés adóhatóságként működően, adóeljárásnak megfelelően történik. Egy régi mondás, ezt nagyon rég hallottam, hogy a Nemzeti Adó és Vámhivatal adóellenőrzése az egy kicsit más, mint korábban, amikor az adóhivatal külön volt még olyan, hogy vám és pénzügyőrség, hát ez már az öreg ember tudja, ez a régi történelem, akkor más volt a mentalitás, és ha jól emlékszem még így az idő kerekében, akkor még más oldalról néztem ugyanezt, nem hiába került akkori vám és pénzügyőrséghez át a környezetvédelmi termékdíjnak a végrehajtása, illetve ellenőrzése. Más volt a mentalitás. Visszatérve a mostani világra, azóta sok víz lefolyt a Dunán, amíg ki nem apad. A lényeg, hogy jelenleg
Kormányhivatalhoz tartozik a kiterjesztett gyártói felelősségi díj ellenőrzése. Információink szerint ez az ellenőrzés lassan elindul, fölvettek kollégákat, kiképeztek kollégákat, de ez csak információ, azt látni kell, erről hivatalosan az Energiaügyi Minisztérium tudna állást foglalni, és lassan-lassan elindul az ellenőrzés. Ha egy ellenőrt nem engedünk be, az pont olyan, mint a fel nem vett telefon. Minél jobban nem vesszük fel a telefont, annál többet fog csörögni. Ez a civil élet. A hatósági oldalról minél többször keresztbe teszünk a hatóságnak, annál drágább lesz a leves a végén. Tehát én úgy gondolom, hogy aki belefut egy ellenőrzésbe, ne zárkozzon el, ne húzza be a függönyt, ne mondja azt, hogy jaj nincsen, jaj majd így, jaj majd úgy, hanem ha fölismeri a hibát, a hatóság mindig értékelte azt, legyen az bármelyik, ha a kötelezett, jogszerű magatartást szeretne kialakítani, elismeri, elrontottam, ki az, aki nem hibázik, csak az nem hibázik, aki nem csinál semmit. Hát úgy könnyű nem hibázni. Tehát azt mondja, hogy jó, kérek egy határidőt, és pótolni fogom a restanciánkat. Teljesen normális, az eltermékdíj.hu Kft. Ebben is áll az ügyfelek rendelkezésére. A DRS rendszer működése. Ugye egy kötelező visszaváltási rendszer, amiben az egyébként nem több utas, tehát újrahasználható termékek működnek. Ha megnézzük például az italpalackokat, most hagyjuk a tejtermékeket, az egyebeket, látunk rajta egy 50 forintot egy szép kis karikába. Gyakorlatilag ez a rendszer, ez egy új rendszer, és 2024. júli 1-től vált élessé, bevezetése korábbra volt tervezve, de most élesedett a rendszer. Ha kicsit a social médiában nézegetünk Facebookot, Twittert, kiki korosztályának megfelelően, az öreg ember Facebookot néz, a fiatal Twittert, meg TikTokot, teljesen mindegy. Egyre több olyan mémet és videót lehet látni, ahol különböző emberek tuszkolják a zsákba vitt palackokat az automatákba, és hatalmasakat lehet mosolyogni, és természetesen van ennek az ellenpéldája is, amikor aztán jönnek a svédek, finnek, és oda megy az ember a zsákkal az automatához, és beleönti az egész zsákot, és milyen hiper-szuper az egész zsákot földolgozza, és természetesen mennek a kritikák. Azt kell látni a DRS rendszerrel, hogy itt a kötelezettek azok, akik ezeket a termékeket forgalomba hozzák, akár külföldről, akár belföldről. Ezeket a termékeket el kell látni vonalkóddal, eddig is el kellett, de teljesen új vonalkóddal kell ellátni, és teljesen újra regisztrálni kell ezeket a csomagolásokat. Ezt azért említem, mert végig kell vinni egy folyamatot, akár a MOL hulladékgazdálkodási ZRT-nél, akár az egész rendszerben. És itt a kapcsolat a kiterjesztett gyártói felelősségi díj rendszerével egy szorosabb kapcsolat. Míg ott negyedéves bevallásról beszéltünk, itt havi bevallásról beszélünk. És igaz, a kötelezetti kör kevés, de ha most itt cégnevek nélkül megemlítve, ne felejtsük el, hogy nem csak hazai gyártók vannak, gondolok sörgyárakra, üdítőgyártókra, hanem vannak olyan cégek, akik mondjuk saját értékesítési hálózaton keresztül is ilyen termékeket forgalmaznak. Legyen mondjuk az egy benzinkút hálózat. Külföldről behozza a saját márkás termékeit, és forgalomba hozza. Nekik mind a DRS-ben kötelezettségük van. Természetesen részükre egy olyan komplex szolgáltatást tudunk nyújtani, amikor a DRS engedélyeztetéstől egészen a havi bevallásokig végigvisszük ezt. Ez egy egyre erősödő trend, és egy jelentősebb adminisztrációval jár. Könyvelőirodák, és azt mondom, hogy zöld adó, vagy azt mondom, hogy az újfajta szakértőirodák közt lényeges különbség az, hogy az adók, illetve díjak, most nem menjünk bele adó és díj fogalmi különbségébe, teljesen más logikával működik. Míg a számvitelben a számla értékéről beszélünk, fiskális oldalról megközelítve, addig a zöld adók tekintetében a környezetet károsító anyagoknak a tömegéről. Ezt kollégám is elmondta, hogy minket a kiló érdekel, 1627 kiló az autó, nem egy darab autó. És valóban így van. És amikor a partnerek, a cégek jönnek úgy hozzánk, hogy lepattantak a könyvelőről, mert ő nem fog foglalkozni termékdíjjal, nem fog foglalkozni kiterjesztett gyártói felelősségi díjjal, nem fog foglalkozni DRS adatszolgáltatással, ez nem azért van, mert a könyvelő rossz. Ez azért van, mert más a logika. Tehát ha a cipészhez megyünk megkérdezni, hogy kell sütni kenyeret, akkor azt fogja mondani, hogy tessék elmenni a pékhez. Pont ugyanerről beszélünk. Látni kell, hogy ezek különböző szakterületek. Különböző szakterület egy hulladékgazdálkodás, különböző szakterület egy kiterjesztett gyártói felelősségi díjrendszere. Ez inkább a logisztikához, a vámhoz áll közelebb, hiszen áruforgalmat érint.
Tehát egy raklapról mit mond egy könyvelő? Van számlaérték? Számlán meg se jelenik adott esetben. Ha megjelenik is, az van, hogy göngyöleg 2200 forint. Míg nálunk mit jelent egy raklap? Csomagolás rész, ő egy szállítói csomagolás, egy EU szabványos paletta 20 kg. Ha megázik 22, ha kiszárad a napon 19, 18 kg, ez nálunk standard 20 kg. Mi számít? Mi az anyaga? Fa palettáról beszélünk. Tömege 20 kg. A könyvelő honnan tudna a számláról, hogy ez a raklap hány kiló? Hát nincs is rajta. Maximum számlán mi van? Bruttó nettó súly. De nem akarok belemenni szakmai dolgokba, csak azt kell látni, hogy más a számviteli logika, és más az zöldadókat érintő logika. És ezért van az, hogy a speciális szakterületeknek külön képviselete, külön olyan cégek vannak, akik ebben nyújtanak szolgáltatást. Hát ilyen az e-termékdíj.hu Kft. Is. Mi nem szeretnénk senkinek bérszámfejteni, nem szeretnénk az áfa bevallását intézni, legfőképp nem szeretnénk a munkavállalóit bejelenteni, viszont cserébe megcsinálunk minden olyat, ami a környezetvédelmi adózás, illetve a környezetgazdasági szolgáltatások területén egy adott vállalkozást érint.